A vikolós fiúk tök jó tökös ételekkel rukkoltak elő. Legújabb étlapuk középpontjába ugyanis a sütőtök áll. Ti megint kisütöttetek Igen, valami jót. Valami sütőtököt, azt hiszem. És valójában most a desszerttel kezdünk az előétel helyett, mivel hogy a végére érünk, akkor pont meg fog sülni. Tehát ez egy sütőtökös muffin lesz, ami áfonya ízzel és gesztenye musszal lesz tálalva. Nagyon különleges, mind a számomra is, úgyhogy ez nektek is fog valószínűleg ízleni, vagy remélem a vendégeknek is. Egy pár próbát csináltunk már, az nagyon sikeres volt, úgyhogy ez biztos jó lesz. Nos, de lesz itt leves is? Leves is lesz, úgy van, sütőtökrém, meg leves pirított tökmaggal. Aztán hideg előétel, balzsamecetes sütőtök saláta, marinált, grillezett garnélarákkal, amit most nem mutatunk be, hanem csak remélem, a kedves vendégeknek meg fog tetszeni és eljönnek. Azután a sütőtökrémleves mutatjuk be akkor házi készítésű sütőtök tagliatellét, tehát széles metéltet, tengergyümölcseivel és sütőtök csíkokkal. És lesz még grillezett tengeri nyelvhal sütőtök kérekben, de először a sütőtökös muffint készítik el. Tojás, sütőtök, fahéj, szerecsendió, egy kevés alma, olívaolaj és méz van benne. Tehát ez egy rendkívül egyszerű desszert. Ezt akár botmixerrel is otthon meg lehet csinálni, csak nekünk ez a gép ez praktikusabb, meg finomabban eldolgoz mindent. És figyelj, csak a sütőtök ebben milyen állapotba kerül? Tehát megvan főzve vagy sütve? És tehát megvan sütve, itt található. Tehát ilyen pürésített állatozatban az egész. Tehát ahogy nagymamáink megsütötték pontosan. Vagy a mesébe. Tehát egyszerűen beadottuk a sütőbe, és kész. Megsütöttük, ezután kihűlt, kikapartam, és felhasználásig a hűtőbe tároltam, ahogy a nagykönyvben meg van írva. Na most, egy kicsit nagy hangzavar lesz. Ja, biztos már el van keverve a sütőforma. Újabb keverés, és már mehet is a tészta a sütőformába. A masszát 200 fokra előmelegített sütőben 20-25 percig sütjük. Amíg sül, elkészítjük a halhoz a kérget. Ehhez felaprított kenyérre van szükség. Megnézzük, hogy ez mennyire veszi fel a masszta a kenyeret. És mennyi kell még hozzá. Esetleg amúgy ez felvert tojás és vajnak a keveréke, plusz egy kis bazsalikom és a sütőtök krém, ami már benne van. Ez egy kis hústár, só, bors. A halat előkészítjük, és erre tesszük a sütőtökös masszát, majd megsütjük az egészet. Közben a házi tészta is elkészül. Kétfajta bucink van, ugye, tészta alap az mindig ugyanaz. Tehát a megfelelő mennyiségű liszt, tojás, só, olívaolaj. Tehát ez egy sima gyúrtészta. És ebben sárgábbikban van a tökkrém. Meg használunk egy pici speckós lisztet, 1/4 részben használunk ebből a lisztből, ami egy kicsit durvábbra van darálva, meg teljes kiélésű anyagok vannak bent. És ennek az a képesség, hogy jobban felszívja a vizet, könnyebb a tésztával dolgozni. Aztán jöhet a legkönnyebb fázis, a tészta nyújtása, majd a darabolása. És itt is belisztezzük egy picit, félre rakjuk. És akarjuk, kiszárítjuk, ha akarjuk, megfőzzük azonnal. Miután kifőztük a tésztát, elkészítjük a tenger gyümölcsei szószt. Hát kezdjük igazán pirulni, dolgozni, akkor többet is belerakjuk. Ez viszont nyers resszel. Resszelt nyers tök, de hát ez elég finomra van ugye resszelve, ez elég hamar meg is sül, illetve párolódik, meg nem is kell, tehát nem baj, hogyha marad egy kicsit a zöldségnek a roppanosságából. Ezeket most a Csabi találta ki, megmondom őszintén. Jó volt az ötletgazda. De hát nagyon jól lehet mindent kombinálni, csak megvan az embernek egy alapízésvilág, hogy mit mivel, és akkor azon belül már lehet
variálni. A sütőtök leves is pillanatok alatt elkészíthető, ebben is jól sikerült összeharmonizálni az édes és a sós ízeket. Még egy kis fokhagymát a leveshez. Vajban kicsit megpirítjuk a fokhagymát. Ezután még hozzátesszük ezt a kis előre pürésített tökpürét, sütőtökpürét, és felengedjük húslevessel. Ezután összemixeljük, kis tejszínt rakunk, meg hozzá fehérból, és kész, csodálatos. Hát ez 10 perc alatt kész van.